Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét itt csak szeretettel. Anubis vagyok, köszi, hogy itt vagytok ismételten, hogy bekövettek, hogy nézitek tőlem a tartalmakat, lájkoljátok őket, és köszönt a támogatóknak, feliratkozóknak. Ismét itt vagyok. Ugye az ezelőtti streamnél ugye voltak gondok, így a vége felé, hát a stream vége felé. Hát úgy volt ugye, ami hogy az előző streamben is mondtam nektek, volt egy nagy kattanás, legalábbis itt a fülesembe is, hát elment teljesen a hang. Meg úgy hallottam, hogy nálatok sincs semmi hang, szóval újra kellett indítani a streamergépet is. De most elméletileg minden működik, pedig ott is elméletileg minden működött, de nem ez a lényeg. Akkor folytassuk is ott, ahol abba hagytuk, én azt mondom nektek. Néha-néha előfordulnak ilyen dolgok, tudjátok. Na nézzük. Ott is van. És hogy beszélnünk kell vele. Valamennyiben jobb, hogy van hang, nem? Valószínű, hogy Solomonnal nem leszünk túl jobban. What was he thinking? Hogy megmenti, például. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Na jó, ezt nem értem. 27-es szintűek lettünk. Inkább hagytuk volna meghalni. Már megint kriptába kell beszélni vele? Még visszament? De milyen kriptába, haló? Ja, abba a kriptába. Oké, már tudom, hogy milyen kripta. Különben az hol van? Elméletileg, ha jól emlékszem, van ott is teleport, viszont most így nem láttam. Nem jó helyen vagyok, mi? Annyira nem vagyunk messze, de annyira közel se. Szól az igazgatónak. Miért? Pillanat, átmegyek. Hol ember? De legalább most van bőségesen helyünk, ahogy látjátok. Még ilyet kéne majd használjunk. Mert ez a hóbolc is. Kíváncsi leszek, hogy itt lesz-e Omnis. Vagy sem. Na nézzük. Did you speak with my uncle? Igen.
I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Majd beszélünk vele. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Minden oké? I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. De csak azért, mert akarom az elveket rebbelt. Azért vagy jó, cimbi. Jó, akkor ez megvan. Menjünk vissza a titkok szobájába. Vagy szükségszobája, vagy mind a kettő. Mert most már elég sok idő eltelt ahhoz, hogy ugye le tudjam szedni ismételt a potionöket. Minden mást is. Csináljuk most meg ezt a melléküldit. Vigyük vissza a tojást. What are you up to now? Honeyjuice potion wants keeping away from today's young, I'd say. If it thinks it's got half a chance, oh well. It's not like her to forget. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. Mit küldött neked a nagyid? Most mondta, hogy nem küldött semmit. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Jó, valahol elteleportálunk. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful.
If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Gyalogolunk. Egyszerű, odaadjuk a tojást. Miért nem tartjuk meg a tojását? Hát vajon miért? Különben hol vagyok? Nincs térképünk. Revelio. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Jó, én is így vélem. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Aha, én is. Revelio. Ez nem úgy néz ki, mint a festék lenne. Mi ez a nagy állatot? For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Jogi. Crucial. Expelliarmus, Depulso. Revelio. Lehet, hogy így nem tudunk többször visszajönni. Bár kétlem, csak meg kell találjuk. Szerintem nem véletlenül nem mutatják a mappon, hogy hol is vagyunk. Na, megyünk Egyiptomba, nekem nem lesz hideg. How charming. They keep in touch with each other. Revelio. There she is again. She's breathtaking. From a distance. Kicsit nyugtalanak tűnik, nem? Reparo. Fantastic. Köszi. Mindig fantasztikus vagyok. Revelio. De másfelé is mehetünk volna, ahogy láttátok, oda be a lyukba. Jó How volt. good her eyesight is. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Lehet, hogy kajának fog nézni? Watch your step. De itt volt volna. Starved. Or just raring for a fight. Hé.
Ilyet tudunk elfogni, ez egy legendás állat, fiúk, lányok, de úgy néz ki, a sárkány győzött. Revelio. Legalábbis itt. Quiet, what was that? Videó. Komoly? Csak visszalősszük a tojását. Ó, vagy. Hova tűnt? Álljatok. Mennyi a jó látása. Nem hiszem, hogy fel fogjuk tudni emelni. Nem mondod? Nem lehet használni. Megesse? Ó, ja. Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Revelio. Hello János, buék, neked is. Milyen szemét a játék, hogy nem engedi használni a mágiát, nem? Watch out, it's her domain. She'll make sure we know it. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Csak visszavisszük a tojását. Könnyű lesz. Not a warm welcome. It's a little too warm, if you ask me. I don't suppose she listened to reason. I'd normally try, but we're well past that. Minden oké, teljesen jó. Nem tudom, hova kell futni. Get to that opening below her. If we can get to that entrance, we can get to the nest. De menjél már! Look, underneath her. I think we're close. Nem akar futni az öcsi. She's leaving! Quickly! Mit gyorsan? Hagyjál már békén. Futkozok, mint a There's the hülye. nest. We're almost there. Ja, ott. Mizu veled? Mizu veled, hogy telt az este? Meg a Why is macskákkal. every bridge here broken? Good thinking, but she... Már most engedi a játék használni, de eddig nem hagyta. De nem ezt akartam, basszus, a javítót.
Reparo. Hú. Good thinking, but she'd still be able to smell you. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Elköltözik. De jó is teszi. Itt úgyis mindenki ismeri. Hát, ha visszajönnek. That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Hogyne, én is így gondolom. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Itt még itt lehet maradni és körbenézni lootok miatt. Menjünk Shall we head vissza. back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntel Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? Mire jött el kis Csajci? Én olyan egyig voltam fent, utána alvás. Reggel 9-ig. De itt is. Az utolsó fél órában, fél 12-től egyik biztos, hogy folyamatosan volt itt az játék. De az jó akkor, ha legalább alukáltak, mondjuk úgy. Kicsit megakadt a székben. De csak egy picikét. Mennyi cuccom van, ha már úgyis itt vagyok? Mert akkor eladhatnánk esetleg őket. 1500 HP. Eladjuk őket. Jobb út sincs. Bocsi. Cheeky tourists wandering around the place. Always asking about our... You ask, I'm all out of the new socks, so if your feet are smelly, you'll have to work it out for yourself. Revelio. Valami csilingel itt.
De mi? What do we have here? A demiguise. De hát én itt már voltam. Az érdekes. Ó, itt is van egy pókica. Akkor azt csinálja? Még. Esetleg. Hello there. Igen, már mondtam, have a look köszönöm. around. No touching if you have sticky fingers. Minél fejlett... Az utolsó 3-as szinthez megvan a fele. Majd kicsit így délelőtt mondjuk úgy farmoltam. Minél erősebbek vagyunk, annál jobb cuccokat tudunk nála venni. Annál jobb a készlete, mondjuk úgy. És te? Hogy állsz vele? Suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by. Nem ezt akartam megnézni. Elnyomtam. Nem, itt van valami, ami negatívum, az sose jó. Plenty for your perusal today. Take your time. I suspect you have a sharp eye for fashion. Hogy sose használjunk, ami valami negatívumot is ad. Ez 80. Melyik a jobb, a rendkívül vagy a legendás? A legendás a legjobb, nem? 85. You won't be disappointed. That's a Gladrag's promise. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Nem mondod, ennyiért vettem meg és valamiben negatív. Tudom, hogy lehet fejleszteni, de... Plenty for your perusal today. Take your time. 500 év vettem, 200 év vesz meg. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Én úgy googlöztem ki, mert most is úgy googlözöm, hogy ezek hol vannak, mondjuk úgy. Oké, szóval a narancsága. Ugye sokkal gyorsabban megy. De így is lassan megy, mert ugye éjféltől lehet hajnalig felszedni őket. Beszedjük a cuccokat. Mondjuk úgy. De ne ide! Hozzá már megint. Most ennél a csatánál elég sok mindent elhasználtam. De azért legalább most van helyem mindenhez. Hát úgyis lassan megy igazából. Szerintem annak, hogy így random keresgéljük, annak legalábbis ehhez sok értelme nincs, mondjuk úgy. Hol megyek?
Amittal. De különben nem olyan vészes az ajtó kinyitás, igaz? Tök egyszerű. Revelio. Azt a bolcot nem lehetne meg avakadábázni. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to confirm subtle bits of pronunciation and tone that may have eluded me. Being self-taught and all. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Jó, hát akkor kiosztottam, fiúk, lányok, a YouTube által a második 5-ös csomagot is. Üdvözlök mindenkit itt, Edvard, Edu, Balter, Kenkot, Etkes 274, Tony. Üdv itt a csatorna tagok közt. Na nézzük. Ja, oda megyünk, aha. Ki nem kapott? Ugye, ahogy ezt már többször mondtam, ez random történik. A követők közt osztják így 5-ös csomagba, 2x5-ös csomagba a YouTube. Itt nincs beleszólás a streamernek, hogy ki kapja. Ez random történik. Bármelyik követő kaphat, ugye. Ez sajna így van. De szerintem attól még egy nagyon jó új funkció, ugye. Hogy havonta 10 maximális tíres, 1 hónapos ajándék tagságot a streamer, ugye, aki YouTube partner már, az ki tud osztani. De tegyük hozzá ajándék, szóval se a YouTube-nak, se a streamernek ebből nincsen bevétele, mondjuk úgy. Na nézzük, hogy mit fog mondani. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped.
Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door, or a loitering loyalist. Akkor itt bujkálnom kell? Nem szeretek bujkálni. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. Amit and I can do this. I Bujkálni will kell. await your return. I shall see you soon. Oké. Várjatok egy picit. Egyre jobban kell a lopakodás. Ne vegyen senki észre. Ti ezt a küldetést már megcsináltátok esetleg? Right. Don't wish to be seen, do
Hát ez futásnak, kicsit túlzásnak tartom. The door is looking at us. De nem lát. Ez épp olyan, mint a ládák. Ja? Oké. Bujkálnom kell. Utálok bujkálni. Miért nem lehet a... tudjátok. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I'll be quiet. Vajon lebukunk? Revelio. Revelio. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Kell egyáltalán Impressive bujkálni? workmanship aside, it's the only way forward. Vagy csak addig kellett bujkálni, amíg ide bejöttünk. These machines operate on steam. Interesting. Confringo. Revelio. Aha, világot járod. Hát én is. Különben. Ó, nincs ma. Én legalábbis. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Ó, de jó. Jó, elég lesz. Revelio. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Nem, bujkálni nem jó. Jobb lecsapni minél előbb. We'll need to get across this gap somehow. Keep your wits about you, Akit. I'll get you through this mine. Próbáljunk bujkálni. Yes, of course. Várjatok. Most azt mondta a játék, hogy úgy lehet csak bejutni, ha nem vesz észre az ajtó, vagy végig bujkálnunk kell, és ha észrevesznek, akkor vége a küldetésnek. Meg inkább legyőzném őket, mint itt bujkálok, mint a... Nem! Ha ott az ajtó. Várjatok. Szerintem ne lehet őket győzni, de az ajtó csak úgy fog kinyílni, ha nem látnak. Szerintem... így vagyunk, mondjuk. I'll get us through here safely, Akit. You have my word. Ne figyelj, mit figyelsz? Revelio. Nem missziós
hiba, vagy hogy mondjam. By a door. Szóval valószínű, hogy legyőzhetjük őket. Csak ő ne vegyen észre. You'll see. Revelio. Accio. Nem? Capolso. Revelio. Expelliarmus. Confringo. Capolso. Accio. Hát most jó. Revelio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Különben nekem ez a srácra kell menni, aki... Jaj, bocs, nem ezt akartam. Aki ilyen hatalmas kalandor. Let's take a look around our meet. See if we can find any plans. Revelio. Bound to be plans around here somewhere. See myself doing this sort of thing forever, though. Perhaps I'll have my own operation worked out one day. People working for me. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. I will get to the bottom of what they've been building down here. Revelio. Szerintem itt tovább kell mennünk, de előtt ezt föl lehet menni, szerintem föl kéne mennünk. Revelio. Ezt is át kell Fascinating kutassuk. to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Ja, valamit készítenek. És most mehetünk tovább. Revelio. Föl, tovább, hova? Itt voltam, igaz? Revelio. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? Crucial.
Kúció! Persze, ülök! Ahol vagytok? Megvannak. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Confringo. Be kell gyújtani mindent. Revelio. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Még fenn nem voltunk. Ilyen nem tudom, hol megyek, de megyek. Itt van szerintem csak loot van. Távcső. Jó, hogy följöttem. Majd eladjuk. Mehetünk! Leviosa. Ezt nyitottuk ki? Aha. Jaj, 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 jaj. Ez bánt. Vigyázz, az a növény, az bánt. Ha kell mennünk, de itt van loot. Confringo. Incendio. Revelio. Hát nem valami nagy loot. Confringo. Incendio. Meg vagy? Mehetünk.
Revelio. Itt jó sokan vannak. Pillanat. Csak azért, mert sok van. Ezt akartam. Ó, bocsi. Was that your best? You can't stop now. Expelliarmus. Is that the best you can do? How nice and what are you doing? Bekaptam, nem baj. Sok a HP potin. El kell használni. Ezt a káposzta egyetek. Jelenleg sebezhetetlen vagyok. Crucio. Nekem az avakadabra kell. Jaj, nem jót nyomtam, bocsi. Fekszik. That should be the last of them, Amit. Ugye, el kell használni ezeket is, különben nem tudom leszületelni a dolgokat. Jók ezek a káposzták. Meg a HP poti, ugye. Ja? Aha, látom. Menni kell majd tovább. Előtte azt be kell gyújtani. Vagy valamit be kéne gyújtani esetleg. Nem látok itt sehol sem kazánt. Amit be kéne gyújtani, de hát mindegy. Ne, csak az ajtón ne lásson, a többiek láthatnak. Aha, itt van. Oké. Amit beindítottam, de nem tudom mit. De eléggé úgy néz ki, hogy ez a vége a bányának, szóval nem tartom kizártnak, hogy lesz még boss fight. Na nézzük. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Hát építik a metro alagutat, hát ilyen egyszerű. Hagyd el a bányát. Most... Csak nem kell visszamennem a legeslegelejére, nem? Na, azt kapd el.
Ja, bocs. Itt a lift. Szia Will, bújjék neked is. Mizu veled is. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. MMS-kin csípúj. Na nézzük. Ja, néked is. Meddig voltál fenn, vagy voltatok fent? Mert láttam, hogy játszottatok. Can we please talk about what just happened? Na nézzük. That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Okay. Without further ado, adieu. Hát a leghatalmasabb mágus leszek, jó? Én leszek a sötét mágus. És már csak egy mágia kell nekem. Avada Kedavra. Szóval Sebastian a legjobb címbi. Utána megállíthatatlan leszek. De most is legyőzhetetlen vagyok. Mi volt az hang? Elhipponát? Hopponát? Csak uzsonnáig. Csak uzsonnáig játszok ezzel, de megint voltak hanggondok, szóval újra kellett indítsam az előző sztorimet. Uzsonna után Atlasszal játszok. Egy online survival játék. Most vettem meg akciós. 8 euró csak. Abba belenézünk egy picikét. Aztán majd megnézem, hogy milyen. Ilyen kalózos játék. Ilyen vegyes értékelései vannak, de jónak néz ki. Szóval majd abba belenézünk úgy. 16-15-től. Már ezek a programok. Délelőtt én álkoztam. Az igen. Én is belenéztem. Azt hiszem, ilyen kitalálós az a játék, igaz? Hogy rajzolni kell, és ki kell találni a másikaknak, hogy mégis mi az. Atlas! 125 gigabyte az a játék. Ha esetleg megtetszik, így singletbe fogom nyomni, vagy hobba, szóval nem saját szervel még, de esetleg megtetszik, akkor lehet, hogy le fogom cserélni a frontra. Mert most frontra én se játszok, te se játszol. Aztán majd esetleg később belenézünk, de ahogy mondtam neked, mindenképp lesz cserélve a front egy másik online játék, amikor jön. Legkésőbb februárban. Miért? Még nem hallottad? Ilyen kalózós survival játék. Nem mai, azt hiszem 2017-es, de nem vagy benne biztos. És ha jól emlékszem, vagy jól tudom, igazából az Arkhoz készült, ez egy mód, viszont úgy kinőtte magát, hogy egy komplet játék lett. De különben aztán nem, akción kívül is 25 euró csak. Az jó. És meddig voltál fönn, vagy voltatok fönt? Vagy várjatok, 3-ig.
Ja, oké, már írtad 3-ig. Én akkor már aludtam 2 órája. Én 1-ig. 9-kor meg már játszottam az árkkal. Így délelőtt. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Is that your boy? Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. Jók a fogai, We nem? parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. Koboldok is a mágusok közt, varázsdok közt? I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Jó, akkor mindjárt kapok a levelet. Mert ugye ez volt tényleg az utolsó főküldetésszál. Hallottam. Oké. De ez is játék. I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spin Witches as soon as you can. Jó. Érdekel? Oké. De mondom, kb. 125 giga a játék, szóval akkor jobb, ha most megveszed, meg remélem még akciós, hát tegnap még az volt, meg akkor le tudod tölteni. Hát 125 giga az azért
Elég sok idő, míg lejön. Jó, nem is lejött fél óra alatt például. Hangos volt az este, igaz? Én tudtam aludni. Na nézzük. Beszél izéval. De előtte visszamegyünk a titkok szobájába, vagy szükségszobájába, már tényleg nem tudom, hogy mi a neve. Még egy feladatot kaptunk, bejött ez is. Beszedjük a cuccost. Oké, köszi. Jó pihenést. Jaj! Nincs több helyem a potik közt. Jaj, az állatok ilyenkor ugye félnek. De Jánosnál is van különben, azt hiszem, vagyis nála is van macska. Hogy mennyi ez most így, nem tudom. De azt tudom, hogy mondta ma, vagyis mondtad. Oké, jó pihenést. Nincs mit. Na, ezért csináltam helyet, hogy ezeket le tudjam szedni. De HP potit mit csináljak? Ugye el kell használjam. Mert addig nem tudom ugye kiszedni, és így nem fog főzni újabb főzetet. Mentsünk egyet. És... csináljuk ezt. Én nem főküldetés, de szerintem... akkor azok a macskák nyugisabbak, vagy annyira nem félnek, vagy nem volt olyan hangos felétek. Négy... Vilnél is... Várjátok, mit írt? Mindenki ilyen 4 macska van? Jézus. Nálunk 2 volt annó 20 éve. Az is sok volt, tegyük hozzá. Nekem legalábbis. Az már sok macska. Itt vagyok. Na, fussunk már. Oh good, you're safe. Én igen, te is. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Ez az a legendás állat? Amit meg tudunk fogni? A harmadik repülhető... nem, második repülhető. Mert az egyik a söpő. Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. Nem. It has rotational wings that allow it to dart quickly in any direction.
In fact, the golden snitch in Quidditch is based on the snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. Why would snidgets be valuable to poachers? They could make more money with snidgets than they ever would have fighting dragons. The golden snidget's feathers and eyes are incredibly valuable. That's why they're believed to be extinct. They were hunted out of existence by wizard kind. If the poachers found some now, I can't bear to think about the horrific way they'd be bred and killed for profit. Ezt a valóságban sem igen értem, hogy miért nem tenyésztenek állatokat? Ugyanúgy, mint csirkét, meg minden más állatot. Utána meg ugye kihalnak. Where exactly are these snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, Ah. which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. Bocsi, kicsit csokizok. Amint ki tudom bontani. Oj. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the snidgets protected at all costs. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Oké. Azt hittem, hogy már megyünk is, de nem. Tervet készít. Oké. Nem. Hogy jutok oda? Nem. A térképcsarnok előtt van gyors utazópont. De az hol a pontban van? Hát, ha ma benn vagyok a házba, iskolába, akkor majd látjuk. Igen. Térképcsarnok, nincs olyan valahol? Hú. Nem úgy néz ki, mintha ez lenne a jó hely, nem? Fogalmam sincs, gyalog megyünk.
Ezt föl kéne írjam most már, hogy hol, melyik az a teleport. Revelio. Később. Kezdő. There you are. The cross one's duelist to beat. Hé! Bocsi, nem ez. Akio. A játékban már kb. 2 napja tél van, és én ezt nem is láttam, hogy ezt itt földíszítették. De jól néz ki! I went to the lake one. Lefelé? Bocsánat. Jó, kell egy kis testmozgás, ezt tegyük hozzá. Itt? Hoppá! Hol a... Vagy itt nincs gyors utazás? We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. Oké, találkozunk. Csak előtte beszélünk. De itt van. Ez melyik gyors utazási pont? Hol vagyok? Nem, ott nem jön be semmi. Ott se jön be semmi. Ott se jön be semmi. Nem. Látjátok, hogy mindegy melyikre kattintok? Sehol nem jön be semmi. Pedig itt van mellettem a gyors utazás. Ez ilyen van is, meg nincs is. Eljöttem. Dutch. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Jó, be kell menni majd az igazgatóiba. Ez tök jó. Úgyhogy ne vegyen észre a jelenlegi igazgató. Hát mindent meg lehet oldani. Kúció! Háj. Beszélj, Fig professzor.
Na, vásár és repülőfejlesztés. Albi Fittől. Jó. Akkor mert térkéttel akartam menni, bocsi. Igen, fogalmam sincs, az az? Talán. Perhaps Professor Fig will know what to do. Balthazar loves me. I'm his best friend. I would think a Puffskein's best friend would be another Puffskein. But I've had him since he was tiny. He doesn't know anyone else. I'm his friend. Well, how is it you had a bloody nose from the supposed... Jó, beszéljetek majd máskor, jó? Ja, kimejött az aksi. Ezek a pálcák manapság mind ilyenek. Az enyém is néha ugye kifutcsol. Igen. Fig professzor, hol van? Na, beszélgessünk. Itt vagyok. I hope Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Igen, elég nagy malac. Én lettem az igazgató. A mai naptól engedélyezem a Quidditch meccseket. Ha nincs mágiám. Megvénültem.
Hol megyek? Itt feleg! Ja? Professor, a moment of your time, please. Basszus! Mindjárt! Mi professzornak hív? Én vagy közigazgató. Nem lehet használni teleportokat se. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and well, Akit? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Várjatok, én vagyok az igazgató professzor. Az tényleg az úgy hangzik, hogy... tényleg, hogy hibáztam, vagy nem tudom. És ugye tudjuk, hogy hát magának való. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Le fogunk bukni. Ő sose köszönne meg semmit. Fogadjunk, hogyha vége a küldetéseknek, én leszek az a diák, akinek el kell vinni. Kenőcsök. Isten. Chewing with your mouth open? Where are your manners? I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. I thought I heard the headmaster approaching. Lehet vele beszélni. Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those concoctions you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On your way, Mr. Weasley. Nagyon furcsán viselkedek, nem? Well, there's one for my diary. Ez be fogja élni a naplójába. Aha. Elnézést! Jön az igazgató. Ez is fel van díszítve. Két napja nem jártam se az iskolába, vagy mi? El kell menni az ebédlőbe. The future is yours. Tiszta vélőek. Headmaster, here. What could he want? Vele nem beszélek. Lehet vele is beszélni, ahogy látjátok, de úgy hogy ő lebuktatna. You call that a shine on those boots? Do better. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor,
More than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Érdekes ez a feladat. What did we do to deserve him as a headmaster? Mindenki kedveli. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Ezt most kinek mondta? Nincs itt senki. Nem tud meg a jelszót. Tehát nem mutatja a map, hogy hol van. Most hol menjek? Nem lehet hoppan. Azt nem mondjátok, hogy végig kell járjam az egész... Na, ja, itt a nagy terem. Vagy itt kell valami megkeressem. Ja, bejött. Mi akar mindenki az igazgatótól valamit? Amikor én voltam gyerek, én a tanárokat is kerültem, nem hogy az igazgatót. Bár nem azért, mert rossz voltam. A bát akart vele beszélni. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible. I mean, I've seen them about. I mean, yes, sir. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Jó. Something seems a little off with the headmaster. Nem stimmel velem? Minden stimmel velem. Szerintetek elbukok? When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Ooh, jaj. I need to speak to you. Itt bajok Hello, lesznek. Professor Black. Ah, Professor Weasley. How Igazgató-helyettes. delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I Mi might ez a hang? speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man.
That ought to give Professor Fig some breathing room. Ezzel meg szétütötték egymást. Nem tudok futni. Tűzfeleg! Na, ez már kinéz valahogy. Beszédet kell mondjak, vagy mi? Adjatok már egy kis csirkecombot. Sonka, pulyka. Ó, de jól néz ki, oda nézzetek. Itt az ünnepi ebéd. Most nekem tényleg beszédet kell mondja. Megjött. Ahem! Attention! Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Tudja ezt valaki? Szerintetek melyik? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Megint kuccantott. Jó, hát én nem találtam el. I best get out of sight. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Hát ilyennel nem voltam I fölkészülve. know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Na, ez érdekes egy feladat volt. Nem. Ha bejutok az igazgatói irodába, az a következő, tudjátok mi, teszt. Azt nem akarom most semmiképpen.
Revelio. De én még itt sem voltam soha. Azt sem tudom most hol vagyok. Aloha Mora. Hát ez érdekes volt. Revelio. De hogy láttátok, mindenki mondta, hogy hát valami nem stimmel a igazgatónkkal. De Fripp professzor is milyen furcsa volt, nem? Hogy volt nála alapban egy ilyen főzet, hogy fölvesse az igazgatónak az alakját. Az tök jól néz ki. Csinálok egy képet. Revelio. És még ez sem... Hányszor voltam már itt? Hogy lenne jobb, ha itt vagyok? Úgy nem látszik semmi. Várjátok, ki kell nyomjam alatt, tudjátok mit. Ne zavarjon be. Úgy. Jó kis kaja. Na nézzük. Jó, fiúk, én visszamegyek így a chatbe. Megnézem, hogy mennyi helyem van. Még van. Ezt még hamar gyorsan kikutatjuk. És esetleg elmegyünk hamar gyorsan még eladni a dolgokat. És akkor majd innen folytatjuk a gémet. Valószínűleg holnap. Hát ez egy érdekes feladat volt. Franciául kell mondani. Ja, még mindig nincs helyem. Ó, hogy abba pont. Kéne egy kis sípúj. Nem tudom kiszedni az istenvelte potit. Kéne potit használjak. Jó lenne kettőt is elhasználni. Valakinek, akinek neki tudok menni, hamar gyorsan. Itt van valami vagy valaki. Kentaurok, de azokkal semleges a viszonyom. És nem is piros nem mutatta a játék, ahogy láttátok. Itt vagyok! Itt! Hallj meg! Nyugodtan! Itt vagyok! Köszi! Na még egyszer! Itt vagyok, hallj meg! Nyugodtan! Köszi! Itt vagyok! Na! Köszi!
Ez kellett. Eladjuk hamar gyorsan a dolgokat, ha már úgyis itt vagyok. És mennyi küldetés van? Itt is vannak karácsony. Itt voltam ma, nem? Vagy tegnap. És ma, de értetek, hogy mondom. Ezek szerint most jön a karácsony télbe, és ezért nem volt eddig földíszítve semmi. De jól néz már ki. Én csak eladnék dolgokat, nem akarok küldetést. Tenyésztőkan. Ezt meg kell venni a feladathoz majd. Let me know if there's anything else I can do to help. Önnek is, köszönöm. Akkor most jött el hivatalosan is a karácsony. Na hát. Ott is van. Ja. Bocsi. Jobb kesztyű? Biztos? Vége, tényleg jobb. Én miért zártam be te is, ezt nem tudom. Hát fiúk, lányok, köszönöm ismételten a figyelmet. Remélem tetszett nektek, ha igen, nyomjatok egy lájkot, ami nem tettétek, meg kövessetek be. Mindenkinek minden nagyon szépen köszönöm, még egyszer boldog új évet. Egy óra múlva kb. Találkozunk, megnézzük az atlaszt. Ha bejön, akkor majd még fogunk vele játszani, addig is. További szép napot, Anubis voltam, hamarosan találkozunk, addig is, sziasztok!